Ez az a téma, amiről nem lehet eleget elégszer beszélni, hiszen az a tapasztalatunk mi magunknak, pedagógusoknak is, hogy bármennyi továbbképzésen, előadáson veszünk részt ebben a témában, mindig adódnak új helyzetek, és mindig képesek a gyerekek valami olyan újat produkálni, ami azért fejtörést okoz nekünk, és megoldandó problémát. Nem beszélve arról, hogy itt a szülőknek is szeretnénk néhány ötletet, segítséget, tanácsot adni ebben a nem egyszerű nevelési helyzetben. Mennyire kérnek a szülők segítséget tőletek, akár mondjuk a hiszti témakörében, akár úgy általánosságban a nevelésről van szó? Nagyon sok szakmai anyag áll már most a rendelkezésre, amihez már a szülők is hozzáférnek, és mi azt tapasztaltuk, hogy ők szeretnek azért búvárkodni akár az internetvilágában, akár a különböző nyomtatott sajtóban, könyvek között, stb. Nyilván minden óvónéni számára ez egy nagyon fontos dolog és kihívás, hogy valóban olyan tanácsot tudjon adni a szülőnek, hogyha hozzáfordul, hogy ez hatásos és eredményes legyen. Változnak a nevelési elvek, a hozzáállás egy-egy témát illetően most jelesül a hisztinél. Másképp kezeltünk a hisztit, vagy másképp kezelték a mi szüleink a hisztit, mint mondjuk mi fogjuk? Szerintem igen. A mi szüleink, vagy esetleg nagyszüleink is, szerintem sokkal drasztikusabb formában kezelték a hisztit, és máshogy is értelmezték. Tehát én úgy gondolom, hogy egy hisztis gyereket eleve egy rossz gyereknek, rosszaságnak ítélték meg. Ma már tudjuk, hogy ez az életkor bizonyos életszakaszok együttjárója. Tehát ez a gyereknek a lelki fejlődéséhez hozzátartozik, és nyilván emiatt egészen máshogy is kell kezelni. Aminek megvannak a fortéjai, és erre Rita nagyon-nagyon-nagyon jó gyakorlatias tanácsokat tud adni a szülőknek, gyakorlati példákon keresztül akár a saját életéből is, úgyhogy azért is gondoltunk rá, mert szinte megoldásokat kínál egy-egy nehezebb helyzetre a szülőknek. Az előadást követően a közösségi oldalakon több pozitív és hálás visszajelzés is érkezett a szervezők felé. A szülők hasznosnak találták dr. Pécsi Rita tanácsait, és több ilyen alkalomra is ellátogatnának, akár más témakörben is. Hát tulajdonképpen ennek az életkornak az életfeladataival készültem, hogy vajon mikor harmonikus egy kisgyerek, és abban meddig fér bele a hiszti és a dac, és ezt hogyan tudjuk egy kicsit jobban kézbe fogni, meddig normál, és meddig, mikor kell elkezdeni izgulni, mivel lehet talán megelőzni ezeket a nagy jeleneteket, hogyan tudjuk magunkat valahogy úgy alakítani, hogy tényleg akkor én is ne kerüljek ugyanúgy a plafonra, mint ő, mert az bizonyára nem fog használni senkinek. Tehát ezt az életkort egy kicsit belülről megnézni, hogy valóban egy kisgyerek milyen állapotban van ilyenkor, melyek azok a legfontosabb körülmények, melyek a legfontosabb kapcsolódások, kapcsolatok, élmények, tapasztalatok, amiket meg kell ahhoz kapnia, hogy valóban harmonikusan átlendüljön ő is ezen a korszakon, sőt, tehát nem csak, hogy átlendüljön, hanem hogy ez fejlesztő is legyen számára. Sok a kérdőjel ilyenkor a szülőkben, sok kérdéssel fordulnak önhöz? Igen, hát már előzetesen is minden előadásomat igazából ezekre a kérdésekre szoktam felépíteni, mert nyilván szóval nincsenek hagyományok, nincsenek előttünk minták, és a jó szándék persze mindenkiben megvan, de nagyon sok a bizonytalanság, tehát nem láttunk sok mintát, tehát kisebb családban élünk, elszigeteltebben, sokkal nagyobb tempóban, nincs idő arra, hogy valakivel kicsit átbeszéljük, hogy figyelj, ez nálatok is így van, vagy nem tudom én. Nagyon sokszor tényleg elég felszabadító a szülőknek, hogy jó, ez természetes, jó, ez még belefér, jó, akkor tényleg csak errefelé kellene menni. Tehát azt gondolom, hogy ezért is, tehát van amiben megerősödtünk,
megerősítésre van szükségük, és van, amire tényleg egyértelmű iránymutatásokra, hogy ne félj korlátot szabni például egy helyzetben. Ma egy nagyon gyors életben élünk, minden gyorsan, azonnal és kettő, tehát jöjjön. A növekedés nem ilyen, tehát nagyon-nagyon lassan, és mindig csak egyszerre egy pszichés funkció nő. Tehát ez mit jelent? Hogy az egyik gyerek éppen a mozgással van elfoglalva, de akkor nem fog verselni, meg szó, mit tudom én, micsodákat csinálni. A másik meg éppen élvezi a beszédet, de akkor nem fog tolatni, meg mászni, meg nem tudom mit csinálni. És nem kell erőltetni, és nem kell fejleszteni azt, ami szerintem már mennie kellene, mert a könyvben az van írva. Tehát, hogyha valami nagyon nagy okod van arra, hogy jaj, ez talán nem jó, akkor tényleg jó megkérdezni egy szakember, és utána leszállni arról a lóról. Tehát egy ilyen beteges, ilyen fejleszgetés, tologatás, mert a másiknak, mert hátha meg már ott kell lennie, szóval ez nagyon sokat árt neki, nem tud a saját ritmusában ilyen értelemben fejlődni. Tudom, hogy nem lehet általánosítani, de mi lehet a jó hozzáállás hiszti esetén? Hát ugye először is, hogy felismerem, hogy milyen hiszti. Mert ugye más a tehetetlenség hisztéje, akkor segítünk, és más ez a határpróbálós. A határpróbálósnál biztos, hogy egy mondjuk egy nagyobb távlatból megfogalmazva ne lehessen elérni vele semmit, tehát, és tényleg ne lehessen elérni vele. Tehát akkor gondoljam meg, hogy hol húzom meg azt a határt. Tehát, hogyha azt mondom, bemegyünk egy boltba, nem tudom én, és előtte azt mondom neki, hogy tudod, mint most egy rágót fogunk venni, vagy nem fogunk venni, vagy nem tudom, valamiben megállapodunk, akkor semmilyen nyávogásra ne vegyünk hatot, meg még három kisbabát, meg nem tudom micsodát, mert akkor ez egy stratégia lesz a számára. Tehát ez, hogy ez egy színházas hiszti, és ebben a helyzetben is nagyon fontos lenne, és azt is így kicsit úgy átnézzük, hogy miért, hogy ebben a felindult állapotban nagyon jó lenne, hogyha egy viszonylag higgadtabb idegrendszerrel találkozna ez a gyermek, mert ő nem tud visszanyugodni. Tehát ebben is sokszor tévedünk, illetve hát elengedjük magunkat, és akkor ő fönn van a plafonon, és mi is fölmegyünk, és ott próbálunk, hát ott nem fog menni semmelyikünknek se. Tehát ez is egy nagyon fontos, hogy nekünk is addigra már meglegyen a kis módszerünk, hogy én hogy tudok először egy kicsit legalább lenyugodni, vagy vegyek három nagy levegőt, vagy először menjek én ki, és tehát szóval nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy ne legyek ugyanabban az ideg állapotban, mint ő.